Az élet iskolája. Boldog az élet, ha pozitív maradsz. Hogyha szeretnek, és magadból sokat adsz. Lásd meg a szépet, érhet szerencse bármelyik nap. Használd ki a lehetőségeket, és akkor így jó úton haladsz. Csoda az élet, amit ajándékba kapsz. Sokáig élhetsz, ha mértékletes, óvatos vagy. Az élet egy iskola, ahol mindenből tanulhatsz. Túlélésre nevel, de el is bukhatsz. A becsület fő erény, viszont tud felismerni a rosszat, mert veszélyes vizekre is könnyen elsodorhat.